estét kívánok, tisztelt hölgyeim és uraim, tisztelt ünneplő közösség! Szeretettel köszöntök mindenkit a községi ünnepélyen, amelyen az 1848-as szabadságharcra, forradalomra és szabadságharcra emlékezünk. Az ünnepély nyitányaként énekeljük el fúvózenekari kísérettel közösen a himnuszt. Kérem Balogh Arnó önkormányzati képviselő urat, hogy tartsa meg ünnepi beszédét. Tisztelt megjelentek! Őszinte tisztelettel köszöntöm valamennyiüket, akikkel ma Dunabogdányban közösen emlékezünk meg az egyik legszebb és legünnepélyesebb történelmi eseményünkről, az 1848. március 15-i forradalomról. Március 15-e a márciusi ifjak méltósága és jelentősége hatalmas a magyar történelemben. Olyannyira, hogy most a legnagyobb megilletődöttséggel szólok Önökhöz. Úgy érzem, hogy történelmi elődeink példája olyan nagyszerű, alakjuk olyan hatalmas, hogy még egy ünnepi köszöntő elmondására sem vagyok méltó. Hölgyeim és uraim! Amikor azt mondják 1848. március 15, akkor azt mondjuk, hogy forradalom. Ha azt mondják 1848-49, akkor azt válaszoljuk, függetlenségi harc. Egy nemzetet alkotó emberek csak akkor tudhatják, hogy honnan jöttek, hová tartoznak, ha azt is érezhetik, hogy hová tartanak. Sokan talán bele sem gondolnak, hogy az évszámok milyen hatással lehetnek és vannak az emberek életében. Mérföldkövek, amelyben a nemzet megkapaszkodhat. A magyar történelmet átszövi a szüntelen küzdelem, az önálló döntés lehetőségéért, azaz a szuverenitásért. Ezért folyt a küzdelem az Árpádoktól, kezdve az oszmán, majd a Habsburg birodalom elleni harcokon át, a szovjet megszállás elleni forradalomig. A magyar érdek csak akkor tud érvényesülni, ha a döntéseinket önállóan, külső kényszer nélkül tudjuk meghozni, hiszen csak saját magunknak vagyunk, mi a legfontosabbak. A küzdelem ma is erről szól,
A magyar érdek az, hogy saját sorsunkról mi magunk döntsünk. Hölgyeim és uraim, nekünk dunabogdányiaknak megvan a saját hőseink. Történelmi tény, hogy a faluban 1848-ban 22 nemzetőrt írtak össze. Fontos tudnunk arról is, hogy a magyarok mellett a svábok is kivették a részüket a szabadságharcból. Nigritz tanító vezetésével heten fogtak fegyvert, büszkén sorolom őket név szerint is. Fogel János, Landenbacher János, Müller Jakab, Grubel József, Fogel József és Goszler József. Tisztelegünk most mind a 22 dunabogdányi ősünk és hősünk előtt. Kedves ünneplők! A mai ünnep egyik üzenete éppen az, amiért ezek az emberek harcba szálltak. Hazánk minden polgára együtt, egyetértésben és békében kell, hogy szolgálja az országot, a magyarság javát, kiki a maga lehetőségei és tehetsége szerint. Hogy milyen országban szeretnénk élni? Ezt magunknak kell meghatároznunk. A saját jövőnkért csakis mi magunk vagyunk a felelősek. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégek! Ne felejtsük el, hogy minden véleménykülönbség ellenére vannak olyan alapvető célok, amelyek érdekében össze lehet és össze is kell fogni. Szerte az országban, de talán az egész világban is, március 15-én kokárdát tűz minden magyar ember a mellkasára. A külföldiek talán nem értik, és néha meg is kérdik, ugyan miért. A válasz csak egy valami lehet. Tiszteletből. Azoknak a hősök iránti tiszteletéből, akik nem féltették az életüket, ha kellett fegyvert fogtak, és harcoltak a szabadságért, a függetlenségért. Bár a harcot nem nyerhették meg, egy valamit mégis elértek. Kivívták a magyar nemzet tiszteletét, és beírták nevüket a magyar történelembe. Ezek a hősök olyan tettet hajtottak végre, melyre büszke lehet mindenki, ezért emlékezünk meg róluk minden évben. Tanuljunk a történelemből, hogy őseink önfeláldozása ne legyen hiába való. Azonban ne felejtsük el, ne egymásnak legyünk ellenségei a településeinken, hisz csak úgy lehet eredményeket elérni, ha a jobbító szándék mögé állva összefogunk és egységesek vagyunk. Tanulnunk kell őseinktől mind elszántságot, mind elhivatottságot. Meggyőződésem, hogy érdemes itt élni, érdemes itt dolgozni, és érdemes itt családot alapítani. Tudom, érzem és értem, jó magyarnak lenni. Köszöntöm 1848 valamennyi hős hazafiát, köszönöm, hogy együtt vagyunk, köszönöm, hogy meghallgattak. A folytatásban fogadják szeretettel a Dunabogdányi Általános Iskola 7. osztályosainak műsorát. Emlékezzünk! Oly korban élünk, mely érettséget követel tőlünk. Szabadság nincs felelősség nélkül, mindenért és mindenkiért. A múltat idézzük, hogy merészebben lépjünk a holnap elé. Amelyik nép a múltját elfelejti, annak a népnek nem lesz jövője sem. Azt mondták, hé te gyerek, mi lesz veled, ha véget ér lázongó ifjúságot és elfújja a keleti szél? Azt mondták, hé te gyerek, nem tudsz te semmit sem még. Naív és ártatlan vagy, s azt hiszed közel az ég. Azt mondták, hét a gyerek, ne álmodozz a földön jár. Azt mondták, hét a gyerek, mit képzelsz, ki vagy te? Tudatlanságodon a képzeletednek szárnyakat, szédülten zuha vissza, ki túl magasra száll. Ne a felhőkről lovagolj, a földön jár, a földön jár. Azt mondják, hét a gyerek, csak képzeld, hogy nincs határ. Ott állsz majd te is, ahol a part szakad, és elönt az ár.
Azt mondták, hét a gyerek, ne álmodozz, a földön járj. Azt mondták, hét a gyerek, ha magyar vagy, ez a hazád. Tisztelned kell a zászlót, a címet és az egyenruhát. Ha megszólal a himnusz, vigyázban állj, ne álmodozz, a földön járj, a földön járj. Nem hittem soha családban, s volt miért küzdenem, és bízva bíztam én, hogy szabadnak születtem. Álmodtam szebb világról, hol nincs határ, és hittem az igazság is a földön jár, a földön jár. Mi célja a világnak? Boldogság. S erre eszköz a szabadság. Szabadságért kell küzdenem, mint küzdtek érte oly sokan, és hogyha kell, elvéreznem, mint elvéreztek oly sokan. Fogadjatok ti szabadságvitézek, fogadjatok szent soratok közé, zászlótokhoz hűséget esküszöm. Kik voltak a honvédek, jó apám, hogy annyit emlegetik a nevüket? Midőn, hazánkra törtek hétfelől, őket szüli a nemzetbecsület. Ha megnősz ekkor édes gyermekem, szívedben érzesz büszke örömöt, hogy hazád neve messze ismerős. Fiam, a honvéd névnek köszönöd. Voltál a honvéd te is, jó apám? Igen, az voltam édes gyermekem, hogy én is vétessem a nemzetet. Megengedi a jó Isten nekem, mert férfinek a honvédésén nagyobb kegyet nem adhat már az ég. Még gyenge ifjú voltam akkor én, tölgyek között fűszál, de ott valék. S a honvédek vették be Budavár. Mutasd, apám, mutasd meg, merre, hol? Nézd, gyermekem, nézd, ottan délfelé, hol a hegyen most két út összefoly. A hajnal éppen akkor lépte át a hegytetőket, büszkén, véresen. Így léptek ők is a várfokra föl, ó, ennél szebb nap nem lesz sohasem. S a harc végtére mégis elveszett. Mi tette ezt? Beszéld el, jó apám. A diadalmak őrült mámora. Jó versengés, árulás talán? Mert nagy volt akkor a mi nemzetünk, világ halláhatóbban serege. Nem az erőszak, nem kétségbeesés. Belső viszálya, ó, az győzte le. S a 13 tábornok ki volt? Kiknek képét árulják most mit? Ó, fiam, ez a legszörnyűbb eset, amit eddig a történet tanít. Megrendül a hit, hogy ez végbe ment. Úgy folytattak Biton meg annyian. De ne beszéljünk erről sohasem, mert az Istenben hinnünk kell, fiam. Nagyapa, édesapám azt mondta, el fogsz nekünk mesélni egy családi történetet, ami a forradalomhoz és a szabadságharchoz köthető. Igen, talán ez a nap a legalkalmasabb. Emlékezzünk, most jól figyeljetek rám, mert ezt a történetet nagyapák hagyományozták az unokákra. Szólok egy hősről, egy árva vitézről mondok el egyszerű dalt. Nevét nem rótták olimpuszi kőbe a rossz kedvű múzsák, késő utódok sem fontak babért emléke köré. Jeltelen sírját befújta a szél valahol, s az időbe lepte mohával. Ám de figyelj, sorsában sorsodat érzem, ősöd lehetne névtelen árva legény. Levet kalappal tisztelek hát emléke előtt. Trombita harsan végig az utcám. Bíjog a hírmit vércsehát a falun! Kossuth apánk bizony veszélyben a hon! A zsarnok kétve is vaskarmát a szabadság testébe beválta. Fegyvert fogjon a nép, ha élni akar! Az óra ütött! Ki állt a legény a gáton? Akiben nincs vér, erő, akarat, maradjon otthon, sőrizze a puszkót a kemence meged! Férfiak kellenek csak! Kiknek virtus nem fut inokba a császári pribéket nyársa előtt? Nosz a regények! Vér folyik eletekben, vagy csak aludtek? Inkább nyaltok egy császári talpat, sem olyan karddal űzzétek a pokol felekére a két fejű kányát! Vajresek, no! Korcs már bicskázó bikái! Most lássuk ki a legény a toborzó bizottság előtt! Döccennek a lábak a községháza felé! Feszülnek az öklök! Forró dacos vér arcokba tolul. Ebanyádat, te császár! Kétfőjű kotlós alatt kopaszva hajítjuk az üstbe. Döngették már nagy öröklök Bécset kapuját, döngetik újra, ha kell. Jussunk a földön az élet, s nem hagyjuk veszni az örökséget. Szabadság kell a magyarnak! Döccennek a lábak a községháza felé. Egy barna legény még búcsúzik gyorsan a lánytól. Visszajöjjön meglásd, aratásra. A lagzin 9 cigány húzza a győzelem büszke dalát.
Lesüt a szempilladó a kigördület könycsepp, de szó nem nehezíti a búcsúzás pillanatát. Fölöttük akácfa bontja szelíden a lombot, s odébb a mezőn békésen kolompol a nyáj. Kaszárny az orr falat közt, a gyakorló tég a romba porába. Gyenge akát, zöldjét akár a napcsopot tetné illatos égi faladról. Kolomszó, hétnő magasság, fönt valahol pacsírtak hűtik a fényben, csercsúfodeles kis ház tetején fészkét tatarod hangulja. Egy ismerős ablak muskátút lengeti távon át. Hételegény, mit alszol ott újra? Naplopó mindenedet! Sóhajtani sincs idő. Hasalni kell újra, meg újra. Futni, hasalni és futni megint, látástól sötétig, miként a honvédő kötelesség szigorú parancsa kívánja. Dörögnek az ágyuk! Puskák kapcsolatok! Jaj, meghalok testvér! Előre! Hadd meg anyámnak! Előre! Itt el a gyérő! Előre! Halandok testvér, mutassátok meg! És gondoljátok rám, hogy az este! Előre, előre! Sikordul a kintor. Itt kell hagyjanak bajtás, az a parancs, hogy előre. Béke veled! Küzdelem, küzdelem, küzdelem. Éjségtől csigázva, fáradtan, alélva, piszokban és vérben. Piszokban és vérben. Küzdelem, küzdelem, küzdelem. Futad osztrák! Húgjuk a két fejük kárnya! Előre! Éljen a szabadság! Éljen a haza! Előre! És küzdelem, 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 éhségtől csigázva, fáradtan alélva, piszokban és vérben. Piszokban és vérben. S valahol messze, aratnak már a mezőkön, koszorúkat fonnak a lányok, kolompol a nyáj, gilingalang, gilingalang, koszorúkat fonnak a lányok. Rajta legények, bukik a kétfejű lánya, végig járja az osztrák, s hazatérünk, ha holnak lombok az őszivetésre. Előre! És sárgul az erdő, és hull a levél. Mire megjön a hó? És megjön a hó, s betakarja a holtakat lágyan. Tavaszra, testvér! Mikor zöldül a rét, tavaszra vége a harcnak. És múlik a tél, és jön a tavasz, s rázudul a muszka a honra, mint árvíz a zsenge vetésre, mint lombos erdőre a szörnyű vihar. Világos a síkon így szól a parancs, letenni a fegyvert, és áll a legény, szédül a feje, öklemarkolja a puskát. Hadnagyúr, mi lesz itt velünk? Veszve a háború, veszve a hon. Legyőztek, fiam, oda a szabadság. Kossuth menekül, elesett Petőfi. Törvényszéket ül holnap az osztrák. Jaj, a magyar. Jaj, a magyarnak. Lopva az erdőkön, éjjel, rongyosan, éhesen, árván. Lappantyú visít, bagolyhulgás borzongat a messzi sötétben. Farkas vonyítás kíséri a bújdosó harcost. Senki sincs, csak a gyász a szívében, s nyomában a dac, s a halál. Lopva az erdőkön, éjjel, nincs haza többet, nincs haza, nincs.
Néha látja még a képet, szelíd dombokkal ilyen fehér tornyú falu, és felsorok benne olyankor egy zsenge akácba, zöldjét akár ha nap csöppentené illatoségi palacból. Kolomszó. A tágas mezők fölött pacsirtak fürdik a fényben, s egy zsupfedeles kis háztetején fészkét tatarozza a gólya. Jaj, sose lesz már többé zsenge akácva illatos lomi alatt pihenés? Soha többé kolomszó, muskát és kis ablak? Soha többé régi szerelmes barna lány? Soha többé? Bámulra az idegen nép, és ő elmondja a sorsot, a szörnyűt. Falvakat, városokat miként dult romba az ellen, mint pusztult asszony és gyermek, s idegen korbás csapás alatt, mint jelvet egy nemzet ott túl a hegyen. Néha még jönnek suttogó szájon a híre, Kossuthnak ígérte az angol. Segít a francia is, ha legyűrjük a kétfejű sast. S idegen külvárosok mocskában, itt-ott fölcseng fáradt zsákhordók száján, majd hoz Kossuth tisztát, Türpista meg puskát. S igazsuk annyi mindig, szennyes az élingem. Langyasegekből álmosan száll le az este. Álmodozó mezőkön békére kolompol a nyár. Lent a pataknál dalolva súlykol egy asszony, suttogó szóra felel kút mögül lányhogás. Száll lefelé az este, s puha fészke van benne. Minden madárnak, s minden emberre nincses vár valahol. Köszönjük szépen, és akkor ünnepségünk zárásokért fúvózenekari kísérettel énekeljük el közösen a szózatot.
Köszönjük megtisztelő figyelmüket, mindenkinek további kellemes szerda estét kívánunk. A viszontlátásra!